A modern élet tempója gyakran felőrli az idegeinket. Az álmatlan éjszakák csak súlyosbítják a helyzetet, és úgy érezzük, hogy elveszítjük az irányítást az életünk felett. Ezek a problémák nem válogatnak. Nemtől, kortól és élethelyzettől függetlenül bárkit sújthatnak. Így aztán kiemelten fontos a mielőbbi megoldásuk. Megmondom őszintén, hogy nem trendi erről beszélni, de be kell, hogy valljam, hogy az évzárás, az új év kezdete roppant stresszes időszak, és én azt gondolom, hogy ezzel nem csak én vagyok így. Mi az, amit tehetünk, hogy valamilyen úton, módon, ha lehet, akkor természetes módon, de hogy oldjuk ezt a fajta stressz okozta lelki nyomást. Tapasztaljuk, hogy egy taposó malomban élünk. Sajnos ez egy ördögi kört képes generálni, hiszen hogyha napközben stresszesek vagyunk, lehangoltak, tele vagyunk munkával, ezerfelé kell megfelelnünk, a megfelelési kényszer minden területen, akkor lehetséges, hogy éjszaka az alvásunkat már ez befolyásolja, és ez rávetül a mindennapjainkra. Na most ebből kialakul egy ördögi kör, amit valahol muszáj megszakítani, mert a szervezetünk elfárad, az idegrendszerünk kimerül, és tennünk kell ellene. Számtalan gyógynövény, évezredek óta ismert gyógynövény áll rendelkezésünkre, amiket azért már általában ismerünk. A citromfű, a macskagyökér, a levendula, vitaminok közül C-vitamin, D-vitamin, ásványi anyag, magnézium, B-komplex. Tehát azért ezekből, hogyha választunk magunknak, akkor tudjuk kezelni, segíteni, támogatni a szervezetünket. Amire én felszoktam hívni a figyelmet, hogy feltétlenül ellenőrzött minőségű, a magyar jogszabályoknak megfelelően notifikált terméket. Tehát ezt mindig nézzük meg egy készítményen, megbízható gyártók termékeit, készítményeit válasszunk. Amiket te felsoroltál, a magnézium, a B-vitamin, a D, a C, az rengeteg sok minden. Hogy valami olyan komplex, akár elixír, akár tabletta, akár csepp, stresszmentes megoldás. Igen, ugye létezik, viszont ha szükségünk van egy készítményre, akkor az olyan mennyiségű hatóanyagot tartalmazzon ezekből a gyógynövényekből, amivel ezt a jó közérzetet meg tudjuk teremteni. Természetgyógyászként, szakértőként melyik az a készítményfajta, akár csak felszívódásilag, amit szeretnél nekünk javasolni? Ebben az esetben én általában a cseppeket, a tinktúrákat javaslom, ugyanis nagyon jól adagolhatóak, ugyanis tudjuk a saját helyzetünkhöz, akár a napi rutinunkban nagyon könnyen be tudjuk illeszteni, 3 cseppet, 7 cseppet, éppen amennyire szükségünk van, míg egy kapszulával, tablettával ezt nem tudjuk megtenni. És vajon a hozzászokás félelme az meg lehet-e bennünk? Ezek már nem gyógynövények, hiszen ezek már kivonatok, ezek már étrendkiegészítő készítmények. Általában annyi hatóanyagot tartalmaznak, amit túladagolni nem tudunk. Tehát az általános ajánlás az minden készítményen rajta vanni. Meg kell tapasztalni, hogy ez a készítmény az én szervezetemre nappal hogy hat, éjszaka hogy hat, mi történik velem, mi változik, milyen változást érzek saját magamon, hogyha én ezt elkezdem alkalmazni. Éva, amikor te ezt a hivatást magadnak választottad, akkor mi volt a mozgatórugója, mi az, ami inspirált erre a fajta segítő hivatásra téged? Én úgy gondolom, hogy abban van szerepünk, a legnagyobb szerepünk nekünk, segítőknek, hogy azt az utat mutassuk meg a hozzánk fordulóknak, hogy lépnie kell, neki kell lépni, mert mi nem tudjuk az ő problémáját megoldani. Tehát azt mindig saját magának kell, és sokszor csak annyi kell, hogy segíteni, hogy ezt felismerje, vagy például milyen formában szedjen egy étrendkiegészítő készítményt.